Költő vagyok. Mit érdekel engem a költészet maga? Nem volna szép, ha érdekelne az én folyó csillaga. Az idő lassan elszivárog, nem lógok a mesékre én. Történtek valódi világok, abszolút el a tetején. Szép a korra, körödni abban. A nyugalom, a remegés egymást öleli, él a hangban keszesen okos cselekés. Más költő. Mi gondom ezekkel? Mocskollal magukat szedik. Koholt képekkel és feszekkel, mímeljen mámolt mindegyik. Én túllépek a mai kocsmán, az értelenig és tovább. Szabad ésszel nem adok ocsmánymódon a szolgakus tovább. Éhes, ihas, ölelhes, alvas. A mindenséggel mér magad, fifegve se szolgálok aljas, nyomorító hatalmakat. Nincs alkú, én hadd legyek boldog, másként akárki meggyalált. Megjelölnek piros lókoltok, eliszta nedveink alá. Én nem fogom le körös számat, a tudásnak teszek panaszt. Rám tekint pártfogom a század, rám gondol szántrának paraszt. Engem segít a munkásteste két merev mozdulat között. Rám láramozni előtt este, a suhanc, a rossz öltököt. Szóval táborok vagyok, vitalmak verseny a rendjét üldözik, fölindulnak testvéri tankok, szerte üdvözlni meg. Én mondom, még nem nagy az ember, de képzelik. Hát, szerte nem. Kísérje készülője szemmel, a szellem és a szerelem. Szokták mondani, hogy a versek segítik az embereknek a memóriáját karbantartani, mert minden bizonyan így van. Azt is gondolom, hogy mondjam, nagyon pozitív értékekkel tölti el az ember lelkét.